rádobtam a tesztpombodra. Horvátországban vagyunk, a híres Zajárki horgásztavon. Két évvel ezelőtt horgáztunk már itt, egy rendkívül sikeres pontyos túrán vehettünk itt részt, akkor sikerült megdönteni és az új ponty rekordjainkat felállítani, hiszen akkor kétszer is sikerült 30 kg-nál nagyobb pontyokat fogni. Volt ezek között egy hatalmas tükörponty és egy még nagyobb tőponty. Sokáig egyébként ezek a pontyok voltak az egyéni pontyrekordjaink, és azért beszélek ebben egyébként többes számban, mert minden egyes ilyen fogás az nem egy ember sikere, hanem egyértelműen csapatmunka. Ha nem dolgozunk össze, ha nem segítjük egymást, akkor nincs esélye egyikünknek sem arra, hogy végül akár álmaink halát tarthassuk kezünkben. Így minden egyes kifogott hal az abszolút közös hal. Na és Horvátország miről híres? Nem véletlen szpombolás közben mondjuk a felkonfot. Nagyon szigorúak a szabályok, nem engedélyezett a legtöbb tavon az etetőhajó használata, nem engedélyezett a csónakkal történő szerelékbevitel, csak is kizárólag dobós horgászat engedélyezett, és az etetés is csak is partról dobva lehet kivitelezni, és ennek a legegyszerűbb, leghatékonyabb eszköze a spomb. Hát ezt dobáljuk mi is nagy lelkesedéssel, de a horgászat az nem a mai nap kezdődött, ez már a második nap, és hát azért ugye Horvátország arrébb van egy-két dombbal, ráadásul, hogyha valaki a nyári időszakban tervez idejönni, akkor fel kell arra készülni, hogy nem csak mi horgászok akarunk Horvátország irányába indulni, hanem a nyaralók és a turisták is. Őrület volt az utakon, nagyon nehezen tudtunk haladni, és mire megérkeztünk, mire a táborhelyet felállítottuk, az a nap tulajdonképpen kukába is került, tehát értékelhető horgászat, illetve halfogásot nem történt. Annak is örülök, hogy egyáltalán volt annyi erőnk, maradt annyi időnk, hogy be tudtunk etetni. Ráadásul most ezen a horgászhelyen, amelyet lefoglaltunk, a beugró ahhoz, hogy tudjunk halat fogni, az a 125 méter. 125 méterre kell etetnünk, és 125 és 135 méter között kell a végszelékünket hajszálpontosan arra környékre bejuttatni. Most ezek a számok persze a mai modern pontyhorgászatban nem tűnnek túlságosan nagy számnak, hiszen már dobnak profi horgászok 150, 170, sőt 200 méternyi nagyobb távolságokba is. De azt látom, hogy egyébként a horgászok döntő többsége, amikor arról beszélünk, hogy milyen távolságban horgászunk, 100 méter az a minimum beugró, amit mindenki tud dobni. És amikor mellé állunk és dobunk 100 métert, akkor azt mondja, úristen, hát ez milyen távolság volt bedobva? 150? Hát nem, csak 100. Tehát már a 100 méter is egyébként sokszor egy vízválasztó nagyon sok horgász életében, és az esetek döntő többségében a tudásuk messze elmarad attól, hogy valójában ezt meg is tudják dobni. De majd a későbbiek folyamán fogunk erről beszélni, hogy hogyan lehet erőlködés nélkül könnyedén tényleg nagy távolságba dobni. Mind a spombot, mind pedig a végszeléket, úgyhogy ki is kattanjon a végén a spomb. Tehát minden egyes dobás hajszál pontosan el is jusson abba a távolságba, ahova szántuk. Sikeres horgászatunkon felbuzdulva újfent visszatértünk erre a híres Kavicsbányatóra, azonban 2024-ben szerettünk volna, de hát ember tervez, a természet meg sajnos végzett, hiszen volt egy nagy halpusztulás ezen a tavon, melynek okán a pontyok törzsállományának egy jelentős része elpusztult, azonban így is rengeteg hal maradt, és hát ami számunkra most talán a legfontosabb, hogy az amúrokat ez a pusztulás nem érintette. Most ezen a horgászaton Gáborral elsősorban őket szeretnénk becserkészni, de hogyha a régi öreg nagypontyokból fogunk, akkor sem szomorkodunk. A
A horgászatunk másik nem titkolt célja, hogy éles körülmények közepette horgászat és akció közben mutathassuk be új büszkeségünket, a Kaivo LR Black Edition horgászbotokat, amelyek kifejezetten a nagy távolságú horgászathoz kifejlesztett új horgászbotjaink. Na most itt megmutathatják, mire képesek. Kellemes meglepetésként ért minket, hogy bár majdnem 24 órát kellett várni az első kapásra, de a hal, amivel Peti végül megküzdhetett, az a hőn áhított halunk volt, mindjárt első alkalommal. Mit érzel, Petya? Azt érzem, hogy nem lesz egy óriás. Szerintem. Hát ebben bízok én is. Szerintem egy kisebb ponty. De hát, egy amúr még lehet. Milyen gyors. Nagyon. Nagyon fürgén változtat irányt. Ez 30 plusz. Több, mint valószínű, nem? Ja. Az igen. Rázza a fejét. Aha. Lehet amúgy. Igen, az lehet. Nem? Lehet. Na, mutasd magad, koma. Milyen izgalma vagyunk. Most ez amúrosan, nem? Amúr. Basszus, amúr! Mindjárt az első hal. Hát ez hihetetlen. Hát az a cél, nem? Így van, hát ezért jöttünk. Mit szólsz? Hihetetlen. A ponybányából mindjárt az első hal, a vágyott halunk. Pont 24 órával ezelőtt kezdtük meg a horgászatot. Ez az első kapásunk. Ugye pont azt beszéltük, hogy vajon hogyan tudjuk elkerülni a pontyokat, hogyan tudjuk a pontyok közül kiszelektálni az amúrokat. Csak egy dologban bíztunk, az etetésünkben, és itt van. Ezt nem gondoltam, hogy ilyen jól sikerül. Jó erőben van a koma. Mi az etetésünk ugye szelektálhatja, vagy távol tarthatja a pontyokat. Most ezért szükség van a botnak a rugalmasságára, a jó fékre. Hogy megugrott kétszer. De nagyon szépen ledolgozta, leközvetítette minden mozdulatát ennek a torpedónak. Gyanús volt már, amikor itt előttünk volt, hogy így ütötte. Jellegzetes igen, nagyon gyorsan. Ütések, nagyon gyors irányváltások. Mondtam is, hogy egy kisebb ponty, de még egy amúra jók vagyunk, hát szerencsére az utóbbi. Hát ettől jobban nem is kezdődhetne ez a túra, hallad. Gyönyörű sötét színű hal. Mekkora feje van. 20 feletti ez, szerintem. Na, köszi. Kicsit megtekerte most magát. megtekerte magát. Igen. Most jó. Most lesz jó. Ez az. Ez már benne van. Nyugi-bugi. Megérkezett első horvát torpedónk, egy gyönyörű sötét színezetű példány. Soha nem láttam még ennyire sötét színű amúgy egyébként, de tudod, a víz, amiben élnek, kristálytiszta. Igen. És nézd meg, mekkora hatalmas úszói vannak neki. Nem egy fiatal példány. Tehát mind a farokúszója, mind ez az óriási hátúszója, hasalatti úszó, mellúszó, ez mind-mind azt jelzi egyébként, ez egy öreg rutinos példány. De
becsaptuk. Előled nem bírt elbújni. Úgyhogy Csodaszép. várjuk a cimboráit nagy szeretettel. Gratulálok! Nagyon szépen köszönöm. Nagyon-nagyon örülök ennek a kiváló kezdésnek és ennek a szép amúrnak, de tudod, az amúrok soha nem járnak egyedül, úgyhogy ennek örömére etessünk rá. Rendben. Megint szépen, alaposan, jó nagy távolságba imádjuk ezt, ugye? Nyomassuk. Precíz, pontos horgászat érdekében a halfogás után újfent kimérem a távot, 125 méter, majd jöhet a csalizás és a spombolás. Megmutatom azt az egyszerű és hatékony csalizást, amivel ezt a szép amúrt fogtam. Ehhez nincs sok kiegészítőre szükség. A legfontosabb egy spinner rig, illetve egy hot mango csali. Nagyobb méretű pop-up-pal fogtam ezt a gyönyörű halat. Egy 19 mm-es csali. Jöhet a base frost. Ezt a mikroforgón egyszerűen átfűzöm. Majd jöhet a csali. Egy picit ráhagyok, úgy vágom el, ezt a kis részt pedig rá szoktam égetni egy vihargyújtó segítségével. Kicsit megigazítom. Ennél a spinner rignél fontos, hogy csalinak legyen egy szabad mozgása. Most pop-up-pal használjuk, de egyébként wafter kikönnyített csalizással is tökéletesen funkcionál. Hogy bukott fel a ponty? Nem bántom a hattyút. Ez egy nagyon intenzív, nagyon fárasztó horgászat, főleg, hogyha az ember ezt több napon keresztül csinálja. Hiszen itt nagyon egyszerű stratégia. Csak akkor fogunk halat, de ez mindenki igaz, ha folyamatosan spombol. Itt a spomb az egy ilyen varázsszó, egy ilyen hívójel a halak számára, hiszen tudják nagyon jól, hogy az mindig táplálékot jelent. Azok, akik nem etetnek, akik klasszikus módon bedobják a bólis végszeléket és várják a csodát, azok várhatják. Így nem csoda, hogy a napunk jelentős részét ezzel a tevékenységgel töltjük. Ha van kapás azért, ha nincs kapás, akkor azért etetünk. Peti tegnapi szép nyitó amúrja után nagyon bizakodóak voltunk, hogy az etetésünk az olyan jól sikerült, hogy tényleg távol tudjuk tartani a pontyokat a környékről, de sajnos ez nem így alakult, ahogy bestétedett, hát nem aludtunk túl sokat, tulajdonképpen folyamatosan akcióban volt részünk, de ezek kivétel nélkül mind pontyok voltak. És most kora reggel
Egy újabb, intenzív füstölős kapással érkezett a következő hal, ami valószínűleg point lesz, mert amelyik húz a megállás nélkül, amíg a botot fel nem vesszük, az 99%-ig biztos, hogy ponty. Az amurok kapása sokkal óvatosabb, sokkal kimértebb. A pontyok azok mohók, és hogy megragadják a csalit, megállás nélkül rohannak vele. Persze örülünk a pontyoknak is, örülünk annak, hogy folyamatosan akcióban és kapásokban van részünk, de most egyértelműen amurokat szeretnénk fogni. Ez a legfőbb kihívás, ezt megoldani. Persze ilyenkor még bízik az ember, hogy átváltozik amúrrá. Spanyol. Egyedi pikkely mintázattal. Ezt neked kellett volna megfogni. Oké. Ez nem az a csúnya nagy, de annál szebb és formásabb ponty. Még nem a túl nagy öregjei közül való, de aki kicsit nem becsüli, sem nagy pontyot, sem amúrt nem fog. Megmutatom azt a felszerelést, amellyel az eretést végzem, amellyel spombolok. A bot, amellyel dobálok, az egy 3,9 méter hosszúságú Shimano TX Intensity Spod & Marker horgászbot. Ez egy 5 libra erősségű, nagyon kemény és merev horgászbot. Nagyon erősen meg kell húzni annak érdekében, hogy a kívánt távolságba el tudjam dobni a spombot. De viszont ezzel szerintem bármekkora spomb eldobható. De talán pont ez a baromi keménység, ez a baromi merevség, ami persze tök jó, ilyen erős, de pont emiatt az átlagostól sokkal jobb erőt kell beletenni, ami nagyon fárasztóvá teszi a folyamatos spombolást. Illetve ami még nem tetszik ennél a horgászbotnál, hogy a spomb eldobása után a vége folyamatosan mozog másodpercekig. Mindjárt megmutatom, és látni fogjátok, miről beszélek. Tűz. És látjátok, még mindig mozog a vége. Na most állt meg. Ez a rezonancia, ez a mozgás egy ilyen árkategóriájú botnál szerintem nem megengedhető, mert ez viszont súlyos méterekkel csökkenti a végül elérhető dobótávolságot. Ráadásul nem egy olcsó botról beszélek, mert amikor ezt a botot kiválasztottam, egyértelműen a létező legjobbat akartam. Amikor 2 évvel ezelőtt itt horgáztunk, akkor mindenki ezt a botot javasolta. Ez a csúcsbot, amivel a legkönnyebben, legnagyobb távolságban lehet dobni, ezért esett nekem is a választásom erre. Én azt gondolom, és ebben semmi túlzás nincs, a Kayvóval közösen mi ettől sokkal jobbat tudunk csinálni, és be is fogjuk ezt majd bizonyítani. Az Oshó kifejezetten ehhez a technikához kifejlesztett Shimano Ultegra Spod XTD. A főzsinór az egy 14-es Spomb Braid, amely egy 29-es Ovner Kizuna fonott dobóelőkében végződik. A spomb az pedig a 4 különböző méretű spomb közül Mini, Midi, Midi X, és a lács közül a sorban a harmadik legnagyobb, a Midi X. Ez amúr lesz. Nagyon gyorsan jött kifelé.
Az bizony. Az amúr koma. Megtáncoltad. A friss etetés, friss nagy mennyiségű etetés, az jót tett, és erre dobtam rá legutoljára a végszeléket. Nem telt el 10 perc sem a bedobástól számítva. Közben elerett az eső. Van az a mondás, hogy akkor horgásztam, amikor jól esik. Hát most jól esik, és bizony egy amúr van a horgon, ez már egyértelműen láttuk, ahogy fölbukkant. A kapása meglepően intenzív volt, viszont ahogy megemeltem a botot, éreztem, hogy visszarúg, keményen visszahúz, majd, hogy kontaktust kicsit keményebbre állítottam, ahogy intenzívebben kezdtem el húzni, szinte rohant a part felé. Tehát nem úgy, mint a pontyok, hogy masszívan, lassan, egyenletesen húznak és próbálnak menekülni, hanem felém jött. És itt, hogy megérezte a part közelségét, akkor újfent visszatört. Amúr. Méltatlankodik. Nyomd alá merítőt. Ő már a miénk. Itt egy újabb szép amúr. Úgy néz ki, működik a stratégia, amit kigondoltunk. A Rodnerik Pop-Up Tropical Fruit. Ez ízlett neki, ez tetszett meg neki. Erre a csagyra csábult el. Szeretném bemutatni azokat a horgászeszközöket, azokat a horgászbotokat, amelyekkel itt ezen a túrán horgászunk. A horgászbotok fejlesztésével több mint 20 évvel ezelőtt kezdtem el foglalkozni. Lehet, hogy azok, akik igazán régóta követik figyelemmel a munkásságomat, még emlékezhetnek az agresszív Carp féderbotokra. Ezek voltak a legelső horgászbotok, amelyek a nevemmel fémjelezve kerültek forgalomba, ekkor még a Spro égisze alatt. Majd a későbbiek folyamán egyre magasabb fokozatra kapcsolt ez a közös munka, egyre több horgászbotban testesült ez meg, míg nem eljutottunk arra a szintre, hogy végül önálló brandet, önálló márkát alapítva a By Döme néven kerülhettek forgalomba a saját féder horgászbotjaim. Ezekben a horgászbotokban a sok évtizedes tapasztalatom, rutinom testesül meg, teljes mértékben idomulva a horgászok igényeihez. Ha belegondolok abba, hogy a horgászat, amikor a féderezéssel elkezdtem foglalkozni, az maximum egy ilyen 60 méteres távolságig történt. Elképzelhetetlen volt az, hogy például ezekkel a finom horgászeszközökkel ettől nagyobb távolságba is lehessen horgászni. Illetve emlékszem azokra a csatákra, idézőjelbe teendő ez a csata szó, amikor a horgászok kézbe vették az első távdobó féderbotokat, amelyeknek a hossza elérte a 4,2 méteres hosszúságot is, hogy a féderezés megcsúfolásának, a fédermódszernek a halálának minősítették ezeket a botokat, míg most teljesen szokványos és megszokott, hogyha valaki féderbottal szeretne akár mondjuk 100, 120 vagy 150 méteres távolságban horgászni, akkor ehhez már megfelelő horgászeszközt tudunk adni. De semmi gond, hogyha valaki a partszéli finom horgászatot preferálja, és mondjuk maximum 20-30 méteres távolságban szeretne horgászni egy szuperlágy féderbottal, természetesen erre is van már alternatívánk a kínálatunkban. A horgászat fénysebességgel fejlődik, és természetesen az ezt kiszolgáló eszközök is egyre jobbak, egyre professzionálisabbak lesznek. Abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy a világ egyik legjobb horgászbot gyártójával dolgozhatom együtt, aki a törhetetlen spitzbotjairól lett híres, a gyárnak a neve a kínai Kaiwo. Jó szívvel mondhatom, hogy baráti kapcsolatot ápolok a cég vezérkarával, a tulajdonossal, a kereskedelmi vezetővel és a mérnökökkel, és amikor már sokadjára voltam a gyárban, akkor teljesen logikusan merült fel a kérdés, hogy miért nem csinálnak akár nekünk ezekből a kiváló minőségű alapanyagokból és az általuk alkalmazott technológiával féderbotokat és pontyhorgászathoz alkalmas, nagy távolságú dobásokra alkalmas horgászbotokat.
Az együttműködésünkben újabb hatalmas mérföldkő volt, amikor a cég egyértelműen elköteleződött ilyen típusú horgászbotok gyártása mellett is, és egyedüli európai cégként velünk hajlandóak együtt dolgozni, minket kiszolgálni, tanácsainkat, kéréseinket megfogadva pedig ilyen fantasztikus horgászeszközöket fejleszteni. Nagyon sokat tudnék arról mesélni, hogy az ötlet megszületésétől a végtermék elkészüléséig mennyire sok aprólékos, precíz munkára van szükség, hogy végül egy ilyen fantasztikus horgászbot elkészülhessen, de nem akarok ezzel senkit sem untatni, hiszen mindenkit a végeredmény érdekel, és hogy az végül beilleszthető vagy sem a kelléktárába, a saját horgászmódszereibe. Egy biztos, amire kifejezetten büszke vagyok, hogy, ahogy korábban már említettem, a világ egyik legjobb botgyártójával dolgozhatunk együtt. Innentől kezdve egy újabb ajtó nyílt meg előttünk, némi túlzással bármilyen módszerhez tudunk nagyon különleges, professzionális horgászeszközöket fejleszteni, és szeretném külön megköszönni Ján Gyumcáj barátomnak az aktív részvételét, közreműködését, mert nélküle ez a horgászbot sem jöhetett volna létre. Néztük a videót, közben valami fütyült. Ja, nem a videóban van kapás, hanem itt. Nyomja a bubika. Ja, ez pont. Erre a horgásztúrára a Black Edition Kaiwo LR, azaz Long Range, nagytávolságú horgászathoz kifejlesztett horgászbotok 3 különböző tagja közül a 2 leghosszabbat, a 3,9 és a 4,25 méter hosszúságú botokat hoztuk magunkkal. A család harmadik tagja az 3,6 méter hosszúságú. A maximális kidolgozottságra törekedtünk minden részletüknél, így már a csomagolás is ezt a magas minőséget tükrözi. Egy olyan élményt ad a vásárlónak, amikor kezébe veszi, egy olyan kibontási és csomagbontási élményt ad, amihez egyébként nem vagyunk hozzászokva a horgászbotoknál, hiszen jó esetben kapunk egy vászontokot, vagy egy műanyag csövet, amelybe belehelyezték a botot, aztán jó napot kívánok, kifizethetünk egy csomó pénzt, és akkor lehet vele horgászni. Jó tudom, ettől nem lesz több egy ilyen horgászbot, de igenis, aki a magas minőségre törekszik, aki igényes vevő, az értékeli ezt is. Mielőtt megmutatnám, hogy mit tartalmaz a doboz, előtte azért hadd mutassam meg, vagy hadd magyarázzam el azokat a feliratokat, amelyeket a dobozra írtunk fel. Kezdeném a Black Edition-nel, amely a Haldorado almárkája. A nagypontyos termékek kerülnek ilyen márkanéven forgalomba. Már több ilyennel találkozhattak egyébként a vevőink, vannak orsóink, kapásjelzőink, swingereink, és folyamatosan érkeznek azok a termékek, amelyek mind-mind a Black Edition márkanév alatt kerülnek majd forgalomba. Tovább haladva kiemelném a Kaiwót, ez ugye a gyár neve, akivel együtt dolgozunk. Ez a kínai felirat azt jelenti, hogy ponty. Az LR, az a Long Range, nagy távolságú távdobó horgászatnak a rövidítése. Itt a botnak a hossza centiméterben. Majd tovább haladva a számsorokon, ez a termék cikkszáma,
a pontos hossza, a tagok száma, mint látható a 4 méter 25 cm hosszúságú bot 4 tagból áll, a bot pontos súlya, a tesztgörbéje, az alapanyag, ugye ez Toray T1100G M40X. Ez jelen pillanatban az elérhető egyik legjobb japán karbon alapanyag, ezzel dolgozik a világ legtöbb magas minőségű horgászbotokat előállító cége. Casting distance, dobótávolság, amely ezzel a bottal akár 200 méter is lehet. És a végén van egy meghökkentő adat, a botnak a terhelhetősége, ezzel a bottal akár 10 kg is felemelhető, anélkül, hogy a bottest szétrobbanna. Nagyon fontos, hogy ezek nem hasraütésszerű adatok, nem satszolt adatok. A Kaiwo nem vállal és nem ír ki semmit, amíg az garantáltan ki nem próbálta, le nem tesztelte. Saját szememmel láttam, amikor gépen a botot 10 kg súllyal terhelték, és a bot nem robbant szét. El tudjátok ezt képzelni? És valóság. Na és akkor nézzük, mit tartalmaz a doboz a kibontása után. Van egy vastag, igényes vászontok, amelyben tudjuk a szétszedett botot tagokra bontva szállítani. Hogyha nem ebben a dobozban szeretnénk vinni magunkkal, és akkor jön ez a gyönyörű, szintén igényesen kidolgozott szállító doboz, amelyben minden tagnak precízen megvan a maga helye, úgy, hogy azok nem érnek össze, nem tudják egymást semmilyen módon megsérteni, hiszen ha Kínából eljött idáig úgy, hogy a bottagok nem sérültek meg, akkor azt gondolom elég garancia arra, hogy akár belföldi szállítás során sem lehet ezzel probléma, hogyha valaki ebben a dobozban kívánja szállítani. De egyébként ez olyan, mint egy ékszerdoboz. Tehát ilyet, hogyha valaki ajándékba kap, szerintem nincs olyan horgász, aki ne örülne ennek. Van itt egy Kaiwo garancialevél és használati útmutató. Van itt 2 további címke, amely a keverőgyűrűre van felrögzítve. Ezen jól látható a Toray alapanyag, T1100G M40X. És mindez egy hologramos matricával van hitelesítve. Minden helyet kihasználtak, és minden profi módon megterveztek. Így, mint látható, ez a doboz is tökéletes formájú és kihasználtságú. És a dobozkában található még 2 darab tépőzár, amellyel a bottagokat lehet rögzíteni. Minél sűrűbben etetünk, annál sűrűbben van kapás. Elég egyszerű a képlet. Elképesztően rugalmas ez a bot. Olyan az eleje, mint egy féderbot. Kézbe véve egyébként nagyon lágynak tűnik, de azt a progresszív akciót képviseli, amely dobás során rendkívül rugalmassá és erőssé teszi, majd fárasztás során jól láthatóan nagyon szép ívet vesz fel, a teljes bottest dolgozik. A legtöbb távdobó bot az olyan, mint egy babkaró. Baromi nagyot lehet velük dobni, de a hal fárasztására némi túlzással alkalmatlanok, mert egyszerűen nem dolgozik, nem görbül a bot. Eljöttem egészen jobbra, annak érdekében, hogy ne akadjak össze a bent lévő végszerékekkel, ne gabajodjon bele a hal a bent lévő fűzsnorokba. Nem elég, hogy kellene a rugalmas és erős a bot, nagyon szépen lehet irányítani, vezetni is a halat a segítségével. Uha, ez nem kicsi te, nagy tőponty. Méltatlankodik. Aha, meglátok téged. Hogy téged.
Bőven 20 fölött, az biztos. Nézd meg a botot. Mit tesz a dolgát? Nagyon jól dolgozik. Itt forgódik az óriás. Várjál, ez az. Egy ráncos homlokuk. Az ősállományból egy túlélő. Mondtam, hogy nem szomorkodunk, ha fogunk az öregekből is. Hatalmas szája van ennek a gyönyörű halnak. Tökéletesen akadt a spinnerig horog. A csalit elhagyta, ami ezúttal is a Runeric pop-up volt 14 mm-es méretben, és a Tropical Fruit ízesítésben. Egy kiló hiány 29,09. 29,09, ja. Kapaszkodok a 3 lábba, el nem mozduljon. Nagyon nehéz. Nem könnyű megtartani egy ilyen óriást, de szerencsére van már benne némi gyakorlatunk. Igen. Hiszen közösen jó néhány kapitális pontot fogtunk már. Közöttük nem egy 30 kg felettit. Nagyon örülök annak, hogy az az öreg, sok mindent megélt tőponty túlélte a legnehezebb időszakokat is, és lám, minket is megtisztelt. Gyönyörű hal. Szívből gratulálok. Köszönöm szépen. Amurozni jöttünk, de azért nem bánjuk, hogyha ekkor óriás pontyok akadnak a horgunkra, igaz? Amurozás járulékhala. Közel 30 kilós tőpony. De boldog vagyok. Szépen lassan. Így látszik, milyen vaskos. Mekkora milyen terjedelmes. Nézd! Hatalmas farokúszó, vastag faroktő, rendkívül széles, hatalmas bendő, nagy öreg példány, hatalmas fej, érintetlen gyönyörű hal. Gyönyörű hal. Szép csapatmunka. Tetszik, hogy haladunk. Egy újabb Big Mama. Így van. Te jössz most, Peti. Én. Csapat. Nagyon praktikus az a csalisejem, ugyanis nem kell óló, ami mindig elvesződik. Van benne egy vágóél, amely segítségével könnyedén le tudjuk vágni a szükséges mennyiséget, és már fűzhetjük is át. Horog mellett találtok is forgóba. Ha nagy távolságú dobásról van szó, én minden esetben duplán vett csalisejem szállal rögzítem a csalit, tehát így már dupla, és végül 4 szál fogja a csalit rögzíteni, és így húzom föl a csalisejemre, majd félig a forgóra. Az alsó részén található felesleges selyemszálakat levágom, még egy picit lejjebb húzom. Ennyi elég lesz ahhoz, hogy visszaolvasztva, visszaégetve kellő ütközőt képezzen. Ezt elégetem. Tökéletes ütközőt képezett. A legerőteljesebb, leglendületesebb dobást is garantáltan bírja. Nem fog a horog mellől leesni. És várja az újabb nagy halat. Az éjszaka kellős közepén is, mivel teli hold van, viszonylag könnyű a támpontot megtalálni, ahol dobni kell. A túloldal található legnagyobb nyárfa,
a támpontom, de most ráadásul ott is horgásznak, és folyamatosan világítanak, így ez is segít abban, hogy a megfelelő helyre dobjak. Kék a kedvenc színem, kék a swinger, és mindjárt beleteszem a zsinort a kapásjelzőbe. Nem meglepő módon kék színű. Erre érkezett a hatalmas pontkapása. A horgászbotok forgalomba kerülése előtt sok kis filmben, sok apró részletét bemutattam már ezeknek a horgászbotoknak, és ami talán a legnagyobb feltűnést keltette, amelyre a legtöbb reakció érkezett, az pont a botoknak a rendkívül kicsi szállítási hossza. A 425 cm hosszúságú botnak mindösszesen 114 cm a szállítási hossza, amely nyilván annak köszönhető, hogy a megszokottól eltérő módon nem 2, hanem 4 részből áll. Ez egyáltalán nem megszokott, sőt az utóbbi időben kezd egy olyan trend is kialakulni, hogy minél kevesebb tagból álljon egy bot. Jó, mondjuk ez inkább alapvetően a pergetőbotokra igaz, amelyek egyrészesek, de már ott is problémát jelent az, hogy hogyan lehet ezeket úgy szállítani, hogy ne legyen mindenhol útban. Vagy akinek csak mondjuk kerékpárja vagy motorja van, az hogyan tudja magával vinni úgy, hogy ne törje azt el. Na most a bólisbotoknál, a hagyományos 3,6-3,9 méter hosszúságú botoknál közel 2 méter szállítási hosszal kell kalkulálni, tehát ehhez is egy átlagos személyautó alkalmatlan. Gyakran kapjuk egyébként azt a kérést a vevőinktől, hogy miért nem lehet ezeket úgymond emberi szállítási hozban is forgalomba hozni. Hát jelentem, itt van, megoldottuk ezt a kérdést is. A 425 cm hosszúságú bot 4 részből, míg a 3,6 és a 3,9 méter hosszúságú botok pedig 3 részből állnak. Na és akkor persze jön, már is hallom a kárgóknak a hangját, hogy ja persze, hát ilyen takkiosztás mellett ennyi gyengítési ponttal képtelenség, hogy ez a bot jó akciót képviseljen, képtelenség, hogy ez végül valójában ilyen terhelést elbírjon. Na most, amikor a bot fejlesztésének a pontjait rögzítettük a gyártóval, akkor ez egy sarkallatos kérdés volt, hogy hány részből álljanak a botok. Na és amikor én az ellen ágáltam, hogy ne legyen ilyen sok tagból a bot, akkor nem értették a felvetést, nem értették a problémát. Hiszen mondták, Gábor, gondolj már bele, mi ugye a törhetetlen spitzbotjainkról vagyunk híresek, amely pont ugyanabból az alapanyagból készül, mint ez a horgászbot, ami előttem van. Egy 10 méteres bot, tudjátok hány tagból áll? 10. Tudjátok, mekkora súlyt lehet vele felemelni? 10 kilót. Anélkül, hogy a bot szétrobbanna. Akkor mi a probléma? Ezen érdemes egyébként elgondolkodni. Akkor számít az, hogy hány tagból áll a bot, amikor gyenge alapanyagból, gyenge minőségű alapanyagból készítik azt el. Amikor a világ egyik legjobb alapanyagából, az egyik legjobb gyártástechnológiával készítik el a botot, akkor nem számít az, hogy hány tagból állították azt végül össze. Amikor összedugom ezeket a bottagokat, amikor egymásba illesztem ezeket, ügyelve persze arra, hogy a gyűrűk egysíkban legyenek, tehát, hogy ezek egymásba vannak illesztve, annyira szépen egymásra csúsznak, hogy semmiféle kotyogást nem érzékel az ember. Persze ennek az egyik oka az, hogy kivétel nélkül minden bot olyan szigorú műszaki ellenőrzésen esik át, ahol minden egyes tagját külön leellenőrzik, és tetszés szerint, igény szerint még azt hajszálpontosan becsiszolják. Szóval, amikor ez össze van illesztve, kézbe van véve, az ember megsuhintja, nem érzékeli, szinte nem is látja az illesztéseket. Elsőként, ami feltűnik mindenkinek, aki kézbe veszi, hogy rendkívül könnyű. Mint korábban mondtam, ennek a botnak 363 g a teljes tömege. Úgy, hogy a tesztgörbéje 4 libra, ami egyértelműen az átlagostól erősebb horgászbotot jelent. És persze joggal merülhet fel a kérdés, hogy miért kellett 425 cm hosszúságú, mert ez is teljes mértékben újnak számít a pontyos botok között, hiszen Európában 396 cm volt a leghosszabb pontyos horgászbot, amiről eddig tudtunk. Hát, hogyha a féderbotoknál a 425 cm hosszúságú változat elfogadottnak tekinthető, és ezekkel lehet a legnagyobbat dobni, akkor miért ne lehetne ezt a nagy pontyos távdobó horgászbotoknál is alkalmazni, ha a maximális dobótávolság elérése a végső cél. Nagyon elromlott az időjárás,
de amolyan igazi nagy halas. Totálisan ránk fúj a szél, nem az a tipik horvát nyaralós idő, de hát horgászni jöttünk, és az egyik szélső botot elhúzta valami big szerintem. Elég masszívan tartja a mélységet, illetve a távolságot. Lassan nyerem a métereket. Úgyhogy akció van, szurkoljatok! A háttérben viharfelhők tornyosulnak, miközben a hős magyar vitéz küzd az ajárkító óriásával. Lehet, hogy új tórekord. Kár, hogy megdöglött 2 éve. Nagyon jó az a bot. Még ezt nem is mondtad eddig. Te se. Nyomatékosítani kell az emberekkel. Egyébként tényleg élmény a horgászat. Minden egyes hal kifárasztása olyan élményt ad ezzel a felszereléssel. Ilyen gyerekkori élményt. Igen. Tehát mindig újra éli egyébként az ember ezt az élményt, és nem fárasztó, nem nehéz tartani, baromi rugalmas. Na, nem dicsérjük tovább. Hát mennyi bot volt már kezünkbe? Az összes kávé. Sok. Maradjunk annyiba, hogy sok. Igen. Van összehasonlítási vagy viszonyítási alapunk, azt tuti biztos. Van. Kis lehet az. Már csak egy hal van, amit meg kell fognunk, az a reményhal. Meg legutoljára. Húzza azt is, pirosat húzza. Figyelj csak, Petya, megérkeztem. A viharos idő. Dupla kapás. Na, ilyen még nem volt. Nem. Ezt hogy vetted észre? Hát, nem hallottam a hangját. Jó a szemem. Ja, jó. Most akkor szákold meg magadnak a halat. Szép tőponty. Nem is volt még ilyenre példa, amióta itt horgászunk, hogy egyszerre szinte egy időben legyen kapás. Összehasonlítva a 2 évvel ezelőtti horgásztúrához, azért most, hát nem akarom azt mondani, hogy meglátszódik a tó halálományán az, hogy sajnos az igazán nagyok eltávoztak. Az biztos, hogy most sokkal összeszedettebbnek, sokkal pontosabbnak, precízebbnek kell lennünk, és hát egyértelműen kevesebb kapásszámból kell gazdálkodnunk, mint mondjuk 2 évvel ezelőtt, de azért így sem panaszkodunk. Ez leakadt. Ez elment sajnos. A bot minden apró részlete a végletekig kidolgozott, kezdem a végénél, a záródugon, a gyártó neve olvasható, a markolat karbonból készült, és mint látható, még vannak ilyen fogássegítő, csúszásgátló részek is, amelybe jobban belesímul az embernek a keze, illetve az ujjai, amikor ezt szorítja. Nagyon szép és igényes. Tovább haladva látszik a gyönyörű mintázata a botnak. Majd eljutunk az ósótartóhoz, amely karbonból készült. Annak ellenére, hogy rendkívül könnyű, mégis nagyon stapabíró és erős, és a legnagyobb méretű ósók befogadására is teljes mértékben alkalmas. Nagyon fontos és hangsúlyos, és teljesen jogos elvárása az igényes vevőknek, hogy egy magas minőségű horgászbot nem lehet túlcsicsázott. Minimális, szolid feliratokat tartalmaz, a Black Edition olvasható itt, illetve fekete betűkkel a pontyszó, kínaiul, a kájvó és az LR 425 felirat. A bottesten tovább haladva jól látszik, hogy egy keresztszál erősítést is kapott. Majd eljutunk az első gyűrűig, amely a keverőgyűrű.
ennek az átmérője 50 mm. Ezen a horgászboton összesen 8 darab távdobó nagyméretű gyűrű található. Ahogy a napfény megsüti a bot testét, még jobban kirajzolódik annak az anyagszerkezete, ez a gyönyörű keresztszálszövés és a tökéletes kidolgozottság, de ami igazán feltűnő, az a gyűrűsornak a színezete. Olyan, mintha festékkel kezelték volna, holott ez nem festék, mert ahogy forgatom, egyszer kék, majd lila, majd zöld, majd aranysárga színezetben pompázik ez a rendkívül érdekes gyűrűsor. Ez tovább fokozza a horgászbotok egyedi megjelenését, exkluzivitását, és extrém kemények. A sok-sok horgászat során volt idő és lehetőség kitapasztalni azt, hogy milyen méretű ólomnehezékkel lehet ezekkel a horgászbotokkal a legnagyobb dobótávolságot elérni. Nekem személy szerint a 133 g súlyú PVA bag ólom vált be a legjobban a 425 cm hosszúságú horgászbothoz. Ezzel az ólomnehezékkel és ezzel a BC 10.000-es orsóval, 24-es Real Black főzsinorral, 29-es fonott dobóelőkével könnyedén el tudom érni azt a 135 és 150 méter közötti dobótávolságot, hogyha szükségeltetik. A 390 cm hosszúságú horgászbotnál a 125 g-os ólomnehezék tűnik a legjobbnak. A 360 cm hosszú változatnál pedig a 110, maximum 115 g súlyú ólomnehezék a legoptimálisabb. Van még egy nagyon-nagyon fontos dolog, amelyről beszélni kell a távdobó horgászbotok kapcsán. Azt gondolom, hogy nem találtuk fel a spanyol viaszt azzal, hogy ezzel a horgászbottal akár 200 méter távolságba is lehet dobni. Itt szó nincs erről, hiszen nagyon sok jó minőségű és kiváló távdobó, nagypontyos horgászbot kapható már. Viszont ezek döntő többsége, tanulmányoztam, kezemben volt, ezek annyira merevek, annyira kemények, hogy egyszerűen hal fárasztására némi túlzással alkalmatlanok. Ahhoz, hogy tényleg nagy távolságba tudjunk dobni, nem használhatunk 25-ösnél vastagabb főzsinort. Viszont ezekkel a főzsinorokkal nem tudjuk kellőképpen terhelni a botot, még egyértelműbben, amikor a halat fárasztjuk, ráadásul legyen szó egy kapitális méretű halról, ha behúzzuk az orsó fékjét, amely során nyilvánvaló azt szeretnénk, hogy a bot maximálisan dolgozzon, görbüljön, akkor akár el is tépheti a főzsinort a megugró hal. Tehát egyszerűen nem dolgozik a bot, nem rugalmas a bot. A másik nagyon fontos dolog, azért látjátok, nem vagyok egy kigyúrt, díjbirkózó, nagy darab ember. Egy teljesen átlagos testfelépítésű, de nyilván jó dobótechnikával rendelkező horgász vagyok. És azt látom, hogy a horgászok döntő többsége a speciális távdobó botokkal egyszerűen küszködik. Tehát nem tud beleadni akkora erőt, amely során fel tudná a horgászbotot annyira gyorsítani, hogy legalább 100 méter távolságba elrepüljön a végszeléke. Nem is beszélek már 130, 140, 150 méterről, mert a legtöbbeknek ez csupán álom marad. Ezek a horgászbotok annyira rugalmasak, egyébként pont ez a megdöbbentő, amikor elsőként az emberek kézbe veszik, hogy nem hiszik el azt, hogy ennek a látságnak, ennek a rugalmasságnak köszönhetően valóban lehet extrém dobótávolságot elérni ezekkel a botokkal, pedig lehet, majd amikor végre akasztanak vele halat, akkor megdöbbennek, hogy mennyire rugalmas a bot, mennyire dolgozik. Tehát némi túlzással a horgászbot eleje egy féderbot látságával vetekszik, amikor a halat fárasztjuk. Na ezt rendkívül nehéz elérni, hogy nagy távolságban is lehessen velük dobni, de ugyanakkor a hal fárasztása során is dolgozzon. Erre a tóra azért gyakorlott távdobó horgászok érkeznek, tehát aki nem tud dobni legalább 150 métert, az nem jön ide horgászni, és a horvát szomszédjaink, akik ugye nyilvánvalóan egész életüket a távdobásban élték le, amikor átjöttek, csodálkozva nézték és kérdezték, hogy milyen horgászbotok ezek. És akkor büszkén mutattuk, hogy miről van szó. Természetesen megkérdezte, hogy dobhat-e vele, és amikor kézbe vette, pont ugye ezeket mondta, hogy szerint ez nagyon lágy, nem lehet ezzel nagy távolságba dobni. Majd amikor dobott vele, elképedve mondta azt, hogy te úristen, hát ezzel sokkal jobban tudok dobni, mint a saját kemény botommal, és akkor milyen lehet ez fárasztás közben. Tegnap este bebizonyítottam a 29 kg-os ponty fárasztása során is, hogy mennyire gyorsan felőrli a legjobb hal erejét is. Kellett jobb bizonyíték? Ekkorát mi nem dobtunk soha vele. Good!
What do you think? What do you feel? Too good. Brutal. Brutál. Azt mondja emberünk, hogy ez a bot ez brutálisan jó. A pólója is elárulja, hogy mire képes, illetve a testalkata. A pólóján az a felirat olvas, hogy Superman. Hát az 50-es karja miénkhez képest, az kicsit kevés. Oh, very good. How it feel about our roads, and he say it's better. Azt mondja, hogy ez a horgászbot jobb, mint amit ők használnak horgászatra, ami lényegesen drágább egyébként. Mondják And ezt a he horvátok, say, akik egyébként ebben nőttek föl. He had a little fear because it's not his road and More 10 meters. Ott a sziget. Ja, 5 méter volt a sziget. Átdobta a tavat. Jó napot kívánok! Ezek a srácok megmutatják, mire képes a botunk. Hát ettől nagyobb elismerés nem kell. Ben van a szigetbe. Kidobta a szigetre. he say he will sell his rod and buy that rods. El fogja adni az összes botját, és ilyet akar vásárolni. Átdobta a tavat. Ilyet nem láttam még. A szigeten landolt az ólom. For that rod, you need a produce and spod rod for feeding a rod, because feeding is problem. Yeah, I know. I understand. Majd az is lesz. Na, hát ehhez még nekünk is fejlődni kell, hogy ekkorákat tudjunk dobni. De a jó példa megmutatja, hogy nem lehetetlen. Fála Lépo! Köszönöm szépen, hogy megmutattad, mire képes a horgászbotunk. Mondanám azt, hogy nem bírunk aludni, és alig várt, hogy kapás legyen. A baromira nem igaz, mert tök fáradtak vagyunk. Szerencsére a halak nem hagynak minket aludni. Most is egy komoly halküzda forgon. Ilyenkor mindig az a kérdés, hogy vajon mekkora lehet. Kisebb, persze másról az óriásnak tűnő, a 15 kg körüli pontyok is nagyon komoly vehemenciával küzdenek. Nagyon nehéz megkülönböztetni egy 15 kilós, vagy egy 25 kilós, vagy közel 30 kg-os pontynak az erejét, és eldönteni, hogy vajon végül mekkora lehet.
Ez majd csak akkor fog kiderülni, amikor felbukkan a hal itt a part előtt, hogy végül mekkorához volt a szerencsénk. Ezen a féken bájokot tudjak reagálni a kitörésére. Pont. Már láttam sziluettét. Hangján is hallatszódik. Túton. Egy ritka mintázatú, kétszínű tükörpont forgódik előttem. Jól látom. Egy újabb éjszakai vadharcos. Szeretjük az ilyen különleges, egyedi azonosító jegyekkel ellátott halakat. Ez a tó egyik ikonikus példánya, hatalmas tükörponty, bőven 20 kg felett, és mint látható az oldalán van egy hatalmas nagy folt, egy nagy elszíneződés. Ez alapján nagyon könnyű őt beazonosítani és felismerni. Nagyon büszke vagyok rá, hogy sikerült elcsípni itt az éjszaka leple alatt. Bomba tükrös. Jó erős harcos volt. Hiába úgymond csak amurokért jöttünk. Imádjuk a nagy pontyokat, imádjuk az ilyen különleges és nagy halakat. Legyen szó éjjel, legyen szó nappal. Boldogan kelünk fel és küzdünk meg velük. A csali frissítésre került, a végszelék bevetése vár. Remek apropó ez arra, hogy bemutassam, hogyan próbálom meg ebből a felszerelésből és saját magamból a maximális dobótávolságot kihozni, illetve hogyan próbálom meg a lehető legpontosabban azt a helyére bedobni. Nagyon fontos, nem azt szeretném elmagyarázni, hogyan kell 200 méterre bedobni, amit magam sem tudok végrehajtani, hanem azt, hogy hogyan lehet az átlagostól nagyobbat dobni. Ugyanis látom azt, hogy az emberek, nem tudok jobb szót rá mondani, mint azt, hogy mennyire kínlódnak, hogy tényleg legalább 100 méter fölé tudjanak dobni. Sokat beszéltünk már róla, nyilván ennek az első és legfontosabb feltétele, amely biztosítja ezt, a megfelelő felszerelés. Ha ez adott, viszont akkor sem tudják az emberek döntő többségében végrehajtani, helyes módon a végszeléket bedobni, mert egyszerűen rossz a dobó technikájuk. No de senki sem született úgy, hogy ezt az anyja hasában már megtanulta és készen kapja. Ezért megmutatom azt, hogy én hogyan csinálom mindezt. Nagyon-nagyon fontos. Tudom, olyan mókásnak tűnik, de nem lehet elbagatelizálni mindezt, hogyha több egymás követő nagy dobásra készülünk, vagy tényleg apait, anyait beladva próbálunk dobni, akkor előtte melegítsünk be. Tehát a horgászat ez nem játék, ez egy fizikai, egy technikai sport, főleg, hogyha a nagy dobásokról van szó. Ez esetben, hogyha valaki nincs erre felkészülve, és úgy nekiugrik, és úgy próbálja meg a lehető legnagyobb dobást elérni, akkor olyan szinten lesérülhet, meghúzódhat, amelyet akár napokig vagy hetekig szenvedhet, és nagyon kellemetlen helyeken tud az ember egyébként meghúzódni. Itt vagyunk már nem tudom, hanyadik napja mi is, és például a hasfalam húzódott meg a tegnapi nap folyamán, pedig hát már sokadik napja csinálom ezt, és azt gondoltam, hogy nem érhet meglepetés, kellemetlen meglepetés, de bizony igen, hogyha az ember felőtlen módon csak nekiugrik és úgy akar dobásokat csinálni. A következő nagy távolságú dobásokat szerintem csak fonott dobóelőke, vagy attól nem engedélyezett, felvastagodó monofil dobóelőke használata nélkül nem lehet elérni, hiszen a vékony főzsnor már az első lendületes dobás során elszakadna. Ahhoz, hogy ne vágja el, ne sértse meg a mutató ujjunkat a fonott dobóelőke, ezért szükség van dobóujjra vagy dobókesztyűre. Nekem ez mindig itt van a rotpodobon, így nem kell keresgélni, baromi kellemetlen, amikor az ember nem tudja, hogy hova tette.
nagyon szeretem a dobóujjat. Van, aki dobókesztyűt használ, az egész kezét befedi. Szerintem tökéletesen megfelel egy ilyen dobóujj. A kínálatunkban egyébként elérhető zöld és kék színben. A zöld a pontyhorgászoknak, mind a kék a féderhorgászoknak javasolt. Ennek az új része egy erősített bőr, amely garantáltan ellenáll az erőteljes lendületes húzásoknak, nem fogja ezt bevágni. Tehát ha csináltunk legalább néhány karkörzést, kellőképpen bemelegítettük a csípőnket, a vállunkat, a hátunkat, és felvettük a dobókesztyűt, vagy a dobóujjat, akkor utána a következő fontos lépés, hogy be kell szorítani az orsó főfékét, de teljesen, hogy még véletlenül se tudjon megcsúszni a dobáskor a főzsinór, vagy az ujjunkat érintő dobóelőke. Nagyon fontos a megfelelő zászló beállítása. A zászló az nem más, mint a végszrelék és a spitzgyűrű közötti távolság. Ez mindenkinek más és más, van, aki egészen hosszú zászlóval tud nagyot dobni, van, aki egészen röviddel. Ez szerintem egyénfüggő, nekem a 120-130 cm-es zászló vált be legjobban. Az orsó felkapó karját lehajtva, hátrahozom a végszreléket, és akkor most jön az, hogy milyen testtartás jó arra, hogy a lehető legnagyobbat tudjunk dobni. Én nagyon sokáig úgy dobtam, hogy nem tartottam meg hátul a végszreléket, hanem hátrahoztam, meglendítettem, és már dobtam is. Na most ez féderbotos horgászatnál, lágybotoknál ez a dobási technika kifejezetten jó, meg rendkívül gyors, de mondjuk egy ilyen olmos végszrelékkel, egy ilyen keményebb, erősebb bottal ez nem alkalmas. Mindenképpen nyugalmi helyzetből kell indítani a végszreléket, oly módon, hogy ennek is több fokozata van, tehát az igazán nagy dobók azok általában zárt lábbal, majd 2-3 lépve lendítik meg és dobják el a végszreléket. Ez egy magasabb fokozat, ezt még nem akarom azokra ráerőltetni, akik még csak most ismerkednek a nagy távolságú dobással. A legbiztosabbnak azt érzem, hogyha egy kis terpeszt veszek fel, egy terpeszállást veszek fel, és a hátsó lábamat alaposan kitámasztva szinte így belerugózok, de nyilván elsőként stabilan megpróbálok megállni. Ez a terpesz stabil állást biztosít az egyenetlen talajon is. Majd a következő nagyon fontos dolog, hogy a kezünket azt amennyire csak tudjuk, nyújtsuk ki. Tudom, olyan idegennek tűnik, hogy miért akarok pipiskedni, nyújtózkodni, de mindjárt megértitek, amikor a dobást végrehajtom. Szóval amennyire tudjuk, nyújtsuk ki a karjainkat, a kezünket, sőt a lendítés megkezdés előtt még egy kicsit hátra is kell hozni, és ebből a kezdetben természetellenes testtartásból kell oly módon meglendíteni, hogy a jobb kezünkkel, az esetek döntő többségében az emberek zöme az jobbkezes, hogy a jobb kezünkkel előre tolva a botot, közben a bal kézzel, nem tudok jobb szót rá mondani, mint le kell törni, le kell szakítani a botnak a végét. Minél gyorsabban tudjuk ezt a mozdulatsort végrehajtani, annál erőteljesebb és lendületesebb lesz a dobás, annál távolabbra fog a végszrelék elrepülni. Na nézzük gyakorlatban, hogy néz ez ki. Ez így bemelegítésnek egy 140 méter minimum volt. Na akkor nézzük meg ugyanezt lassítva. A nagy, távoli és pontos dobásoknak van még 2 nagyon fontos kritériuma.
Az egyik ugye az a megfelelő végszerelék, amellyel a legnagyobb dobótávolságot tudjuk elérni, a megfelelő súlyú ólomnehezék, de erről korábban már beszéltem. A másik nagy titok, ami nem titok, az pedig a beleölt idő. Tehát itt kiemeljük, hogy eredményt vagy látványos javulást csak akkor tudunk elérni, hogyha dobunk, ha folyamatosan gyakorlunk. Nincs kecmec, gyakorlat teszi a mestert, csak akkor tudunk nagy távolságokat elérni, csak akkor tudunk pontosan oda dobni, ahova szeretnénk, ha sokat gyakorlunk. És akkor ki fog akadni a klipsz minden alkalommal, mint hogy most is. 145 méteren. Az élet hozza mindig Ott van a... de komoly. Legjobb helyzeteket. Ezt jó rátekerted. Én. Megvan, nem? És kiszabadítottam, látod? Szabad a pálya, fárasztod az amúrkomát. Gyönyörűek ezek a színek, amik... Mint a fekete amúr lenne. Egyébként igen. És szerintem ez az eddigi legnagyobb. Annyira kontrasztos, annyira erős a színe. Hát ez a kristálytiszta víz. Igen. Nem könnyű kiválogatni azért az amurokat, de lám, jó úton járunk. De a harmadik van a forgon. Úgyhogy azért viszonylag sikeres. Hú, gyönyörű ez, ahol legnagyobb melegben csipegetnek. Mert az amúra szereti a meleget, meg a meleg vizet. Igen. Akkor a legaktívabb. Nagyon bomba amúrt fogtunk itt a nappali órákban. Biztosra vesszük, hogy ez eddig a legnagyobb, bőven 20 feletti. Egy nagyon öreg harcos. Látszik az amúron, hogy sokat megér példány. Kemény milyen sötét színe van. Igen. Vízben úgy látszott, mint a fekete amúr lenne.
De hát ez a kristálytiszta víz miatt van. Többféle pop-upot próbáltunk itt a horgászaton, az eddigi legsikeresebb az a vajsabb méz. És ebből is a kisebb méret működik, ami 13 mm-es. Ez kerül fel egy spinner rigre. A csalisejmet átfűzöm a kis mikroforgón, erre jön a pop-up csali. És mehet az éhes amúroknak. Az patika. Azt gondolom, hogy teljesen mindegy, hogy hány éve horgászik valaki, 1 éve, 10 éve, 50 éve, akkor is minden horgászat során, még ha nem is teheti meg azt, hogy minden héten másik vízterületen horgásszon, de a saját jól bevált vízterületén is minden alkalommal újabb és újabb tapasztalatokra tehet szert, ha nyitott szemmel jár. Na most mi ezen a horgászaton is rendkívül sok új információt és tapasztalatot gyűjtöttünk, illetve amire különösen büszkék vagyunk, hogy a dobó technikánk, a dobó távolságunk, a dobó pontosságunk ez alatt a jó néhány nap alatt nagyon sokat fejlődött. Nyilván ebben nagy része volt ezeknek a kiváló horgászeszközöknek, amelyek végigkísérték a túránkat, amelyek segítségével tényleg némi túlzással most már nincs elérhetetlen távolság. A horgászat legfárasztóbb része azonban a folyamatos etetés és szpombolás volt. Nem akarom újfent leszólni a neves világmárka nagyszerű botját, vagy botjait, mert amivel te horgáztál, az egy kutyaütő bot, de ezekkel borzasztóan fárasztó a szpombok folyamatos nagy távolságra történő bejuttatása. Nem kérdés, hogy ezen is lehet és kell javítani, ez még a jövő zenéje, de biztosra veszem, hogy tudunk ettől jobb, etetésre alkalmas horgászbotokat is készíteni majd. Nagyon jól indult a horgászat, hiszen elsőre egy gyönyörű amúr érkezett, és joggal reméltük, hogy több hasonló társa is követi, még nagyobbak akár, viszont megjelentek a pontyok, ahogy az etetés üteme fokozódott, számos 20 feletti ponty érkezett, kiemelnék egy 29 kilósat. Még az elköszönés közben is érkezik egy hal. A horgászat és halfogás szempontjából nincs okunk panaszra, mert összesen 3 gyönyörű amúrt tudtunk fogni. Ők voltak az első számú célhalaink, de hát azért, ahogy Petya is mondta, amikor egy 29 kilós pontja is megküzdhet az ember, akkor nincs oka az aggodalomra és a panaszkodásra, sőt. De akarva akaratlanul azért az ember összehasonlítja a 2 évvel ezelőtti horgásztúrával a most átélt élményeket és fogásokat, és azért nem akarom ezt egyértelműen nyomatékosítani, de megsínlettató egyértelműen a halpusztulást. Szóval nem vagyunk egyedül a tavon, sőt, nagyon népszerű, folyamatosan horgásszák, és hát persze beszélgetünk a horgásztársak, hogy mit fogtak. Azért most, hogyha valaki fog 30 kg feletti, vagy 30 kg közeli pontyot, az bizony már némi túlzással szenzációnak számít. Szóval ezek a nagyok sajnos távoztak. Kell szinten még újabb 1-2 év, mire a tó nagy pontyállománya újra magához tér. Viszont ezekkel a felszelésekkel, ezekkel a rendkívül rugalmas, könnyű távdobó botokkal a horgászatnak egy új élménye, egy új korszaka kezdődik. Persze ezek ilyen rendkívül eltúlzottnak tűnnek, de biztos veszem, hogy mindazok, akik megtehetik, és megajándékozzák magukat ilyen felszelésekkel, azok hasonló élményeket fognak átélni ezek használatával, mint mi. A végszóra egy harmadik fajta hal is megtisztelt minket. Ezzel a szép meglepetés ragadozóval búcsúzom tőletek. Remélem sok hasznos és érdekes információval lettetek ti is gazdagabbak, amelyeket a következő horgásztúráitokon tudtok hasznosítani.
Köszönöm szépen, Peti, az aktív közreműködésedet. Amikor együtt horgászunk, akkor kiemelkedően eredményesek és sikeresek vagyunk. Tartsuk meg ezt a jó szokásunkat. Így lesz. Folytatás legközelebb.